Sziasztok! Ez egy ilyen bejelentő videó lesz. Hát, elmondok minden egyéb dolgot. Láthatjátok nyelvotlás. Láthatjátok Windows 7 van, Ultimate. És meg lényegében egy új gép, új monitor. A régi már gyengébb volt, tudjátok, meg az XP volt, ezen már Windows 7 Ultimate van. Meg eddig azért nem volt videó, mert gép, tudjátok, gépes ügyek. Szóval úgy értem, hogy ki kellett nézni és meg kellett rendelni. Meg hát az évzáró. Na, most sem volt miről videót csinálnom. Mindegy, ennyit szerettem volna mondani. Szóval... Lehet, hogy majd a következő videó GTA-ról fog szólni. De mindegy, ennyit szerettem volna, sziasztok!